Sziasztok, kedves nézőim! Én vagyok az Remlax! És velem itt van Matesz! Ja, sziasztok! És el is kezdünk egy picit Daisy szerverezni. Ez már nálam a harmadik rész, ahogy jól tudjátok. Nálam az első. Na, menjünk is. Na, kezdjünk is neki. Ja. 7-esre megyünk. Aha. Na, go. Nem is lakolok te. Én se. Kemény 18 meg 17 FPS-sel húzom. Hát, bocsi srácok, de csak ennyi az FPS-em. Basszus. Tudom, laggol, mert videózok. Nem az, nekem meg nem laggol, hanem nagyon hangosan raktam. Egész 100-ason volt. Ja, gyere a körényülethez. Itt látom, már van az indultságok. Amúgy, ha a server IP-t kéritek, ez 1.5.2-re van, és ha kéritek az IP-t, akkor megadjuk a leírásban. Jössz, hol vagy? Látod, mit már Oh, itt egy gyerek. Ha karddal van, akkor inkább húzzunk. Basszus! Az anyád? Húzzunk, gyere! Húzzunk. Szarba! Nem veszek sok. Hány percesre csináljuk? Nem tudom, ameddig lehet. Ameddig meg nem döglök az. Sok idő lesz. Álljunk vissza, az anyád. Hát mindjárt meg is döglök. Én neki odaírtam, hogy barátság. Hát én megdöglöttem, úgyhogy... Köszönöm a figyelmet. Amúgy viccetem. Visszamegyek. Kész, meghaltál, akkor már kész. Még a videó. Kemény, még 3 perces sincsen, aztán kész, már elejtünk. Csinálok egy 5 perces videót, most csak. Hát ja, én sem nem akarok tovább. Most nincs idő. Majd legfeljebb holnap, én holnap is fogok videózni. Te? Persze. Kell az új videó az új csatornára. Hát ja. Bocsi gyerekek, azért van egy kis lag. Úgy vagyok, megy a felvétel? Nekem megy. Nekem nem tudom. Szerintem nekem nem is megy a felvétel. Ha odaadhat pirosan neked mutassa, akkor az azt jelenti, hogy megy a felvétel, de az eldön ott a számokat mutassa, az azt jelenti, hogy nem megy. Hát jó, nekem teljes képernyőben van. Akkor ragd le kicsire. Mindegy, ha megy, ha nem. Ha nem megy, akkor én újra veszem. Név, felmászott az indán és ledobott engemet a zombi. Aztán Ki a... Kemény csonttal ölöm a zombit, mert még nincs kardom. Basszus, 2-1 ellen, ez így nem ér. bocsánat gyerekek, megy a felvétel, elnézést. Elnézést, hogy kiléptem, csak megnéztem, hogy megy a felvétel, de megy. Úgyhogy most már nyugodtan vagyok. Akkor, én pedig ittem, mindjárt meghallok. Úgyhogy elférne a segítség, Matesz, úgyhogy gyere. Megyek. Na, már csak egy. Bocsi, olyan hosszú neved van, hogy nem tudom megírni. Remlax vagy. Remlax. Mint az ox, érted? Hol vagy? Ebben a körülőben? Igen. Megyek. Megjöttem, jó helyzet. Van cipőd? Nincs semmi. Várjál. Elvágol te! Nem, itt van. Né, adok neked cipőt, gyere. Meghalni. Vagy hol lehet? Ott van. Kell husi? Nem sokáig fogom menni a minit. Én meddig veszik. LOL! Gyere, adok neked nadrágot. Várjál, hogy gyere fel az emeletre, azt majd ideadod. Ó, van tojásom. Ami nem olyan. Ezzel fogok játszani. Még úgy sincs kardom, majd már ha lesz. Öcsém, videózás közben jobban fut, mint videózás nélkül. Tudom. Amúgy nekem is. Vagy ez csak a Forge Optifine miatt. Én nem tudom, de most nekem is elég jól fut.
Hát, szerintem ennyi is lenne nekem az első rész. Köszönöm, hogy megnéztétek, ha tetszett, akkor lájkoljátok, ha nem, akkor pedig diszlájkoljátok, és ha nagyon tetszett, akkor pedig iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönjük a figyelmet! Sziasztok! Na, mi van? Abba hagyta? Én még nem, én még egy picit videózok. Akkor videóz. De adok neked valamit. Hagyjad. Én nem Ez videózom. kirúgtolta a kenyért. Nyírjuk ki! Az anyád! Ennek van kardja! Basszus! Az anyád lelököm! Takarodj már jó! Azért minket kinyír! Nem, ketten kinyírjuk. Akkor is. Másfél HP módjál már! Nekem még nem. Na jó, húzás! Ah! Leugrok! Én leugrottam. Én is. Igen, kinyírt. Kinyírt. Grafika. Na takarodja. Júj. Igen, Bocsánat, kinyírt. szóltam. Várja, mert neked segíteni. Hát az rám férne, mert ennek van egy nas. Az anyád egyből kinyílt. Kinyírt? Aha. Zsír. Hogy káromkodás írtam. Ide jött még egy, és az már nagyon kemény. Tiszta vas, full szettes. Meg kéne ölni. Neked még megy a felvétel? Aha. Megcsinálom jó hosszúra. Hát, Meg úgyis lesz. amíg engem nem hívnak, addig megyek, engem már mindjárt fognak hívni. Holnap lesz időm videózni, de amikor a suli van, akkor nem lesz időm. Tudom, Ide. akkor én se. Az a Úgyhogy szar. esténként még nyomunk egy ilyen 10 perces videókat, és majd fel fogjuk tölteni. Nem tudom, most én is vettem. Adjak neked sapeszt. Hátjál. De találtam egy kocsit amúgy. Nekem is van. Nem kocsikázni? Várjál, de egyszer kereselek meg. Én itt vagyok a kőépület mellett. Második részt rögtön nem csinálok. Én nekem már ez a harmadik. Meglátom a visszajelzéseket, és akkor Neked amúgy megy a zene? nekem? Nem baj, ami érdekes legalább. Lekapcsolnák ki, itt úgy zúg. Amúgy te merre vagy itt a kőépület mellett, vagy merre? Team Options és Music. Na, most már nem tudom. Én most mászok fel a kőépület oldalán. Ja, Az én pedig itt kívül vagyok. Hoppá, valamelyik lő. Á, egy full boss-szettes. Tudom, én mondtam, hogy itt van. Üdös radék. Hogy már a kocsimat nekem nem nyelved. Segítség. Így is kor. Jó. Nem akarom még befejezni a harmadik részt. Látom, itt van, basszus. Öljen. Kinyírt a démont, Mi mond? és én innen hozok, mert ez most engemet követ. Amúgy te merre vagy? Egy fal alatt állok és megnézem, hogy elmentek el legalább a videót, vagy nem. Az anyám picsája kitűnt. Elnézést, ahogy vagyok álmodani. Basszus! Azt elmentette. Ez engemet lőd, de még egyszer se találtál. De miért? Kezd el. Azt hittem már 2 részben. Ezt is tette. Basszus, biztos kezd el. De még még nem találtál egyszer se, úgyhogy ez azt jelenti. 5 másodpercet vett fel a videóban. 5 másodperc. Halljál már. Ez durva. Eléggé. Akkor újra fogom venni. Nem tudom, mi a szar. Ha várjál, se tudom indítani. A szar. Nem megy az F12-vel? Nem úgy, hogy a kész videót nem tudom elindítani. Ja. Azt te is hallottad? Mit? Most mi van? Hallom már, nézed. És az én hangom nem is hallatszódik, csak a tiéd. És miért? Azért, mert még a játékot sem
csak a Skype-ot vette. Nézd már meg neked! Neked nem a Skype-ot vette az én hangomat? Várjál, akkor már elbúcsúzok. Na, ennyi volt az, gyerekek. Ha tetszett, akkor like, ha nem, akkor dislike, de remélem like-ok lesznek, mert tudjátok, mindig ezt mondom. Úgyhogy sziasztok!